Azt mondják, a pokolból nincs visszaút. Ezúttal csoda történt, és ez szó szerint így van. Mina itt van mellettem, és ez a fontos. Nem tudom, mennyire viselte meg őt ez a kaland, de abban biztos vagyok, hogy amíg a gróf él, addig Mina nincs biztonságban. Többé nem kerülhetem el az összecsapást. Amint Londonba érek, meg kell küzdenem Drakulával. Mináért és valamennyi emberért a földön. Ezúttal Isten segítségével végleg elpusztíthatjuk a szörnyet. Erre megesküszöm. Tehát a barátunk élve tért vissza Erdélyből Minával és a sárkánygyűrűvel. Keményebb ellenfélnek bizonyult, mint képzeltem. Tarts szemmel! Nem okozhat több bajt, érthető? Remélem is, mert közel a győzelem órája, és ezentúl a legkisebb hibát sem tűröm el. Még egy kis türelem, és Jonathan Harker többé nem jelent problémát. Akkor pedig Mina és a sárkánygyűrű újra az enyém lesz. Gazdám, te vagy az? Tényleg te vagy az? Állj fel és meséld el nekem, hogy minden úgy van-e, ahogy meghagytam. Igen, gazdám, minden kész. Pont úgy, ahogy parancsoltad. Akkor teljesítsd az akaratom. Semmi sem állíthat meg. Semmi és senki. Már egy hét eltelt, amióta visszatértünk Erdélyből, de még most sem tudok aludni. Mina állapota nagyon aggasztó. A vámpírharapás egyre erősödő és hevesebb rohamokat okoz nála. Szerencsére a jó barátunk Dr. Seward csodás dolgokat ér el az ismeretlen kór elleni harca során. Még nem is beszéltem az árnyakról a falakon, amelyek mintha engem figyelnének. Talán a gyűrű miatt van, amit Dracula kastélyából hoztam. Remélem, hogy Seward megtalálja rá a magyarázatot. Már egy hete vizsgálja a jelenséget. Úgy döntöttem, hogy Carfaxbe utazom. Dracula legutóbbi londoni menedékhelyére. Remélem, találni fogok néhány nyomot, ami alapján követhetem őt. A kérdéses birtok Purfleet kerületben fekszik. A Carfax nevet, ami talán egy elcsökevényesedett formája a francia négy arc szavaknak, a négy legfőbb pontján elhelyezett arcok miatt kapta. Az épület hatalmas, és a középkorban épült. Talán egykor valamilyen malom lehetett. Körülötte áll néhány ház, egyikük elég nagy és korszerű tervezésű. Elmegyógyintézetként működik, és jelenleg Dr. Seward vezeti.
Szerencsére a fény megvédett. Jonathan úr, kérem jöjjön be.
Ezen a helyen mindig megborzongok. Igaza van, hogy ilyen elővigyázatos. Ha a maga helyében lennék, akkor én is elkerülném a belépést abba a szobába, amikor nem vagyok a közelben. Nagyon veszélyesek is lehetnek. Ezt tapasztalatból mondom. Most magára hagyom. Dr. Seward várja önt a rendelőjében. Jonathan, végre itt vagy. Már nagyon aggódtunk. Itt vagyok, minden rendben van. Na és mit sikerült kiderítened? Carfax nem is olyan elhagyatott, mint gondoltuk. Értem, mire gondolsz. Időnként észrevettem ott egy-két nagyon szokatlan dolgot. Mindez meglehetősen nyugtalanító. Mond neked a Styx valami? A görög mitológiában Styxnek hívják a pokol folyóját, de azt hiszem, hogy az egyik londoni színháznak is ez a neve, ugye? Igen, pontosabban csak egy terem. Egy olyan hely, ahol horrorfilmeket vetítenek. Rejtély övezi a tulajdonos kilétét. Folytattam egy kis nyomozást, de semmi gyanúsat nem találtam. Jobb, ha még egyszer megvizsgálod. Bizonyítékot találtam rá Carfaxnél, hogy Dracula a Styx tulajdonosa. Istenem! Olvastam, egész London sorban áll, hogy bejuthasson. Ezt nem hagyhatjuk figyelmen kívül, azonban nem hiszem, hogy ez a legfontosabb célpontunk. Ahhoz, hogy végleg legyőzzük Draculát, meg kell találnunk a rejtekét, és szíven kell döfnünk. Megtudtál valamit a gyűrűről, amit hoztam? Sikerült összerakni a gyűrű történetét. Minának hála, mivel leírta a történészbarátom fonográf felvételeit. A rohamaim olyan gyakoriak, hogy kevés időm marad dolgozni, és Seward megköveteli, hogy pihenjek, pedig én segíteni akarok. És mit találtál? Az utolsó ismert nyom a gyűrűről 1442-ből való. Úgy tűnik Radué volt. Ő egy román herceg, és Dracula féltestvére. Van más is. A gyűrű nem teljes. Valójában a metszetek alapján a gyűrű egy gyémántszerű kővel a közepén jelenik meg. A barátom feljegyzései alapján ez a kő képes kiegyensúlyozni a gyűrű gonosz oldalát. Ennél többet nem tudunk, de az kétségtelen, hogy Dracula mindent elkövet, hogy visszaszerezze. Bevallom, nem tudom, mit kéne tenni. Mina, ha nem vagy túl fáradt, akkor ismét próbálkozhatnánk hipnózissal. Kész vagyok megtenni bármit inkább, mint hogy Dracula rabja legyek örökre. Próbáljuk meg. A szemeid lecsukódnak, a szellemed szabadon bolyong. Mit látsz? Egy kőkertet látok. Árnyék közeledik. Azért jött, hogy elvigyen. Hangokat hallok. Meg fognak őríteni. Segítség! Mina, most aludni fogsz. Aludj! Aludj! Minden alkalommal ugyanarról a helyszínről mesél. Úgy hiszem, annak a kőkertnek a temetőben kell lenni, a nagykapunál. Nagykaput mondtál? Most, hogy Mina alszik, elmondhatom, hogy a Carfaxi látogatásom majdnem az életembe került. Egy Peabody nevezetű ember kevésbé volt ilyen szerencsés. Megtaláltam a holttestét, és úgy tűnt, hogy a nagykapunál dolgozott. Peabody halott. Ő nekem nyomozott. Azt mondta, hogy furcsa viselkedésre lett figyelmes egy kőfarkassal díszített sírboltnál. Több mint valószínű, hogy a temetőnél van Dracula titkos menedékhelye. Fogd ezt a kulcsot és menj oda. Biztonságosabb lesz a csatornákon keresztül. Én itt maradok Minával.
Nagyszerű. Pont időben, ahogy a mester megmondta. Már csak a hullát hiányzik és a munka kész, azután pedig megkapom a jutalmamat. Készülj a halálra, de ne aggódj. Biztosíthatlak, hogy lassú és különösen fájdalmas lesz.